Üdvözlöm az arckép más nézőit! Horka és Sámuel nevét sok mindenhez köthetjük. A Kárpátalja Magyar Kulturális Szövetséghez, a Beregszászi Bethlen Gábor Magyar Gimnáziumhoz, a II. Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskolához, a Kárpátaljai Turizmushoz, vagy a Beregszászi Református Egyházhoz is, ahol 12 évig volt presbiter. De hogy ő maga mihez köti, azt a mai műsorból megtudhatjuk. Ki nem hagynánk a havas vonulatot sem egyszer, ha azt kérném most Samu bácsitól, hogy most magát mutassa be, honnan kezdené el megfogalmazni Horka és Sámuelt? Hát az én életutam az elég színes, de legalábbis tarka. Hát nem vagyok már fiatal ember, sok minden volt az én életemben. Én elsősorban kárpátaljai embernek tartom magam. De a legfontosabb mégis az, hogy az embernek legyen hite, Isten hite, és akkor könnyebben eligazodik ebben az életben. Van egy támpontja, egy nagyon erős támpontja, szinte az egyetlen, ami nékem Isten kegyelméből megadatott. Ezt tartom a legfontosabbnak. És milyen gyerek volt? Milyen volt a gyerekkor? Hát nem egy szokványos az történet az én gyerekkorom. Én református lelkész családjában születtem. Édesapám Horkai Barna, nagyszülősöm volt lelkész 50 évig. Amikor édesapámot elvitték, édesanyám 7. hónapos terhes volt velem. 80. éves volt, amikor apámmal először láttuk egymást. Nagyon nehéz idők voltak ezek, mindenkinek. Hát apai ágon, papcsalád ez, itt-ott egy földműves, jegyző, műszaki ebben sehol. 1940-ben ismerkedtek meg, 1942-ben volt az esküvő, édesanyám ide jött nagyszülősre. És ott születtek a gyerekek, én 3. gyerek voltam. Édesapám istenfélő, komoly hívő lelkész volt. Mikor édesapámat megkérdezték, hogy hát hogy tetszik lenni, még mindig úgy válaszolt, most is a fülembe csak, még mindig jobban, ahogy érdemeljük. Ugye? És amikor elhurcolják mindenkinek az édesapját, fiát, nagybátyját, nagyapját, amikor a kárpátaljai fiatalok Sztálin haláláig a fiatal sorköteles fiúk nem mennek katonának, ha leviszik őket Dombászba, amikor valakul a kolhoz, kaszát, kapát, az utolsót is beadni, különben kulák vagy, amikor az anyanyelv helyzete és a magyar oktatás helyzete olyan, amilyen, amikor tombol a diktatúra és a terror, akkor Isten igényének vigasza fokozottabban szokott érvényesülni. Mert az embernek kapaszkodni kell valamire. Édesanyám nem kapott munkát, politikai fogoly a férje. Átmentek a másik oldal az emberek, hogy ne kelljen neki köszönni, mert esetleg bajba keveredne. Megkapja a tüdőbajt. Mi a szamár köhögést? Az angol kort. Kivaktak télvíz idején a parókiáról Szöllősön. Úgyhogy hát nagyon nehéz idő volt ez. Hát befogadtak családok, ugye, istenféli komoly hívő családok. Nagy a kísértés, hogy soroljam őket. Többek között én egy nagyon kedves beregszászi családhoz kerültem. Itt kezdődik az én beregszászi kötődésem. 5. éves voltam. Az Arany János utcában. Ott voltam én nagyon sokat. Akkor egy kicsit szétszakadt a család ebben az időszakban, mindenki hát ez úgy volt, hogy Szöllősön ugye a bérletben laktunk, több helyen. 9 helyen vagy 11 helyen laktunk összesen. Hát engedtünk, hogy mondjam, nem éheztünk, elég nagyon szűkösen éltünk, ez biztos. Többször voltunk betegek, röviden. Nagyon sokat voltam falun is. Lovat vezettem, gyomláltam, libát legeltettem. De nagyon kedves emlékeim vannak nekem ezekről a családokról és ezekről a gyerekkori évekről. Na, hazajött édesapám, és az már egy más élet volt. És akkor vissza a Szőlősre, hát, Samu bácsi is a nagyszőlősi középiskolában. Ott. Érettségizett? Ott bizony a híres, nevezetes, ahogy a füzetre írtuk, Vinuhradovói 3. számú középiskolában. A Szőlősi Magyar Iskola, közismertem nevén, jó iskola volt. Elég erős kis suli volt. Hát akkor még a Perény is Zsigmond neve, ugye szóba sem jöhetett. Ott érettségiztem 1965-ben. A 11. B osztályban. Hogy jött egy ilyen, abszolút említette még a műsor elején, beszélgetésünk elején, hogy nem volt mérnök sehol, mégis a tallini
gépészmérnöki karon végzett. Hát igen, ugye, hát nagyon szerettem gyerekkoromban a gépeket, valószínűleg a mozgás kötött le. Nagyon szerettem a gépeket, futtam, faragtam, ezermesterkedtem, minden motort csináltam, rádióamatőrködtem, hát amit egy kamasz gyerek, ugye. És ezért választottam én a műszaki pályát. Mi szeretnél lenni, Samuka? Hát ugye, vasárnap pap, hétköznap mozdonyvezető, ilyen válaszok is voltak. Na most nem politikai elítélt fia vagyok, nem vagyok komszomol. Hát nem volt valami sok esélyem, el is voltam keservetlen, kaptam ezüstérmet emiatt. Egy négyes csak becsúszott az érettségi bizonyítványba. Na most mi legyen, hogy legyen? Édespám egyik kollégájának, a Szanyi Bandinak, a két bátyja már ott tanult a Tallinni Műszaki Egyetemen. És hát a Bandi gyerek oda ment, az András ugye, velem egy idős, nem jössz, hát mentem vele, felvettek. Én azt elvégeztem, az egy jó egyetem volt, erős egyetem volt, 52-en kezdtük, 23-an végeztük el. Észnyelvű az egyetem, köztársasági fennhatóságban voltak, ezt így mondták, Szovjetunióban vagyunk, és például a gépészmérnökén volt 4 szak észtül is, abban volt egy hosszú is, a gépgyártás technológia, én ezen a szakon végeztem, 70-ben diplomáztam. És 3 évet ott ledolgoztam, egy városban, Pernova neve, Gyönyörű standja volt, ott egy élelmiszeripari gépgyárban voltam, tervezőmérnök és egy üzemmérnök. És mikor ez a 3 év, hogy úgy mondjam, eltelt, 1973-ban hazajöttem, mert vágytam nagyon haza. És az a hazajövetel az egyből Beregszászba hozta a Beregszász iránti ugyárban? Nem, itt egy nagyon rövid kitérő van. Ugye, én egy szülősi járásban, egy kolhozban dolgoztam 7 évet, mint a kolhoz gépészmérnöke, vagy főmérnöke, ugyanaz volt. De ez csak 7 hónapig tartott, szívesen mondom a nevét, a bolsevik Nagy Palát, Fertős Almás, Ugocsában. És akkor indult Beregszászba a rádiógyár. Ott indult ez 100-valahányos létszámmal, és alapításától kezdve én ott vagyok, művezetőként kezdtem. 1974. júliusában. És több mint 20 évig tartott ez. 23 évig még. Élvezte ezeket az időket? Milyen volt a rádiógyár? Hát ugye én művezetőként kezdtem, aztán lettem főművezető, alosztályvezető, stb. De a legtöbbet a szerszám tervező csoportnak voltam a vezetője, kiváló, hát, fiatal kollégák, tervezőmérnökök, kárpátaljai, főleg magyar, de részben huszín fickók. Nagyon jó csapat volt, és volt egy időszak, amikor minket nagyon jól béreztek. Teljesítmény után dolgoztunk, mint a küzük. Kiválóan képzett. Esztergályosok, marósok, szerszámköszönösök, hőkezelők, helyzetfúrósok, szikmaforgácsolók. Nagyon jó szívvel emlékszem rájuk vissza. Nagyon szerettem velük együtt dolgozni. Többet tekerettem lenne a gépműhelyben, mint fenn a hajszáblák között, mert el is kellett készíteni. Maga a szovjet mérnöki munka, a konkrét mérnök, mindenki mérnök volt, ugye a Szovjetunióban volt a legtöbb mérnök, darabszámra is. Például olyan mérnöki beosztás is volt, a szocialista versenyért felelős mérnök. Na most ez élesbe ment, itt nem voltam röhögés, ugye, hogy ez úgy hülyeség, ahogy van. Hát Szovjetunióban te volt tartotta össze, ugye. És az ott, meg hát a foci csapat is ott volt eldugva ilyen olyan beosztásokban. Na meg ugye volt Honvéd katonai rendelése a cégnek. Kacat volt különben, nem volt ez egy jaj, de komoly valami. Hát volt a komolyabb termék is. Na most ez eltartott egy X mennyiségű éberkedőt, ugye. Telefon lehallgatás, dokumentáció titkosítása, ott porosolott a fiókba, a kutya se ugatta. Pedig volt páncélszekrény. A páncélszekrényben a SZESZ volt a számítógép, ez az kéne csomolják, ugye. Hát azért gyakorlati szempontok is érvényesülnek. Hát rengeteg sztorit el lehet ezzel kapcsolatban mondani, de hát mire? Elmúltak már ezek az idők. Hát bizony, amikor Ukrajna független lett, ezek ilyen hajszál erezetszerűen voltak összekötve ezek a vállalatok. Természetes dolog volt, hogy befucsolt az egész. De volt egy kiváló szakmérnöki szakmunkás gárdája. És a többi között. Közel 2000-es létszám. Azért beregszászi viszonylagban ez nagyon komoly gyárnak számít. És ennek az időszaknak azért volt egy mély repülése is egy picit itt az életének. Volt bizony, miért tagadjam. Hát én nagyon keményen italoztam. Úgy mondják ezt elegánsan, hogy beállt a függőséggel. Túl vagyok rajta, ennek 26. éve, hogy vége. Hát ugye
Tulajdonképpen kezdőmérnök kapomban kezdődött ez munkásszálláson, és aztán ez egybefokozódott. Volt is belőle nagyon sok kellemetlenségem, de a Magyarországi Református Egyháznak van egy iszákos mentő missziója Dömösen. Ez ott valahol Esztergom és Visegrád között a Dunakanyarban. Hát én ezt kétszer megjártam, mert visszaestem, és Istennek legyen hála, megadatott a szabadulás öröme, mi ezt így mondjuk. Történik mindez 94. augusztusában, és azóta kivétel, mikor horvacsovázok, az én számban alkohol nem volt, nincs függőség. Természet ezt elfogadja, utána megszokja, és mi ezt egy szabadult állapotnak nevezzük. Ide kötődik, hogy én 40 évig dohányoztam. Na nem úgy, hogy 2-3, hanem filter nélkülét. Hát egy-egy mélyrepülésnél, ahogy tetszett fogalmazni. Hát ugye másnap az ember aszfaltot köp, annyi cigi megy el, ugye? És hát ez is szabadulás volt, ez már Csongoron történt. Ennek már 9 éve, elmentem így Csongorra, az utazótáskát betoltuk, ágyal ágyadul voltam a szobában. És pragmatikusan fogalmazva, ez úgy működik, hely bizony letérdeltem. Az én Istenem elé is kértem. Ha engem megszabadított, tudom, nagyon csúnya szenvedélytől, szabadítson meg engem ettől is. És akkor én ottan felálltam, nekem azóta a rágyújtási ingerem nincs. Egyik percről a másikra. Nincs tapaszt, meg ilyen mókák, tükkök, ez... Nem akarom én az orvostudományt lebecsülni, félért, és ne essék. De Isten ugye teremtő Isten. Neki hatalma és ereje van. Ugye nem akarok én itt teológiai témákba bonyolódni, mert nem is ez a lényeg. Végsősorban mindenki hisz valamiben, vagy valakiben, ugye. Én különben ugye istenfélő hívő családban nőttem fel, azt én nem állítom, hogy én rögtön ugye úgy odaigazodtam, mert csak a tilalmakat láttam, ez se szabad. Az se szabad, hát milyen a fia, kamasz, meg a gyerek, meg a fiatal, ugye? Hát meg kellett járni a mélységeket. Ott volt az orvom előtt, nem kellett. És most már ebben a hitben, tudatban morsolgatom öreg napjaimat. Hát így történt. Véget ért a rádiógyári időszak, és elkezdődött talán a szívhez még közelebb álló foglalkozás, hivatás, az idegenvezetés. Hát ilyen is volt, és van. Tulajdonképpen véletlenül keveredtem én ebbe bele. Két ága van a dolognak. Az egyik az, hogy a történelem tanárnő megbetegedett, és 89 után megindul az áradat Magyarországról, és a Szabolcs-Szatmár Bebeg megyei könyvtárosok egyesülete jött. És a munkácsivába valakinek el kellett menni velük, és nem volt kézni senki. Hát, kicsit színekusan úgy mondanám, hogy kínjukban megkerestek engem. Szerencsére a Panoráma sorozatnak van egy kárpátalja kiadványa, amiben azért a munkácsivából elég sok, nem volt egy használható anyag. Arra emlékszem, hogy hosszú csináltam, mert egy helyen mondtam, mert 40 perc alatt mindent, amit a lábról tudtam, azért ez nem így működik most már. Így kezdődött, aztán felképtek többször végül, már tudatosan kezdtem én ezt csinálni. És akkor autodidakta módon kezdte magát? Tulajdonképpen inkább igen. Elvégeztem én a tanfolyamot is, amit a bizonyos Sándor Fenyér félét, ugye Ungvár van egy turisztikát előadó docens, vektor helyettes is volt a Nemzeti Egyetemen, amiben igen sok hasznos információ volt, mert azért komoly szakemberek adták ezt is. De inkább önképzés volt ez. Amikor ez tudatosul, akkor az ember belebotlik valamibe, térképtől bármilyen kiadványig, esetleg szépirodalomba is, akkor azt már elolvassa, és abból kiszerű, amit majd hasznosíthat. A másik ága dolognak pedig onnan indul ennek az idegenvezetésnek, hogy a Mercury cég, ami a Bocskai utcán, a Bogdán-Khmelnyicki utcán van, annak a vezetője bizonyos Gerhard Iván úr nekem kollégám volt. És én ott helyezkedtem el, szóval szummárom kell, ez egy idegenvezető. Hát én már ugye ezt még csinálgattam, kéznél voltam, na, Sámuel, te leszel az idegenvezető. Hát mondom, beszélni éppen tudok. Azt mondja erre az én Iván főnököm, aki egy kiváló ember,
az nem érdekes, hogy te tudsz-e beszélni, vagy nem tudsz. Hát mondom, akkor mi az érdekes? Az, hogy szeretsz. Na! Itt kerültem én ebbe a sodorba. És így történik az, hogy a turisták Ukrajnába érkeznek, és Kárpátaljáról mennek haza. Mert ez egy nagy jellem mondata a Horkai Sámuel féle idegenvezetésnek. Úgy látszik, már híve ment. Na, azért van itt más is. Na most képzeljük el a magyarországi, mondjuk úgy érdeklődő célközönséget. Önhibáján kívül Kárpátaljából azért jó Vereszkei hágó, esetleg Munkácsi vár, de a Vereszkei hágót is inkább az emlékmű körüli Herceországgal kapcsolatban. Elindul Ukrajnába, ugye? Az első benyomás mi? Altár. Nem egy felemelő élmény esetek többségében. Na, begúrul a busz, beregszáll, felszáll az idegenvezető, bemutatkozik. Magyarul beszél, ugye? Kezi csókolom, jó napot kívánok, Isten hozta önöket Kárpátaljára. Na, néznek. Hát ilyenkor úgy, az ebben Gyelvény hegyén van is, miért nem mondaná, hogy azért mondom így, mert aki esetleg Ukrajnába indult el, az is Kárpátaljából fog hazamenni. De azért az elmondható, hogy sokkal jobb érzésekkel távoznak, mint amilyennekkel érkeznek, az esetek nagy többségében. És a közéleti tevékenységhez, hát nem menjünk el amellett sem szó nélkül, hogy a kárpátaljai magyar idegenvezetők munkaközösségének az elnöke, illetve a nem olyan régen alakult kárpátaljai magyar turisztikai tanácsban is elnökségi tagságot foglal el. Na most az előbbi, ez egy szükebb körű, nem vagyunk sokan. A turisztikai tanács az egy komolyabb formátumú társaság, végre megalakult. És a turizmusban nagyon sok ágaboga van. Ez egy szerteágazó tevékenység. És ennek a tevékenységnek minden ága igyekeződik képviselve lenni a turisztikai tanácsban, és ennek hát egy jó másfél éve én elnökségi tagja vagyok. Itt vagyok én az idegenvezetői munkaszekciónak a vezetője. És én nagyon bízom benne, hogy a KMTT tevékenységeinek már most is vannak eredményei, de nem sokára még több lesz. A Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség nemrégiben ez a legfrissebb díja, a hűségdíjat adományozott Samu bácsinak, ami a 25 éven túlmenő szolgálatáért kapta és munkájáért. Ilyenkor ugye előtorulnak a patetikus kifejezések, de azért életszagú is egyszerű dolog ez. Én aztán később jöttem rá, hogy tulajdonképpen nem tőlem származik a kifejezés, hogy értelmiségi az, aki a közösségért felelősséget vállal. Ez így nagyon szépen hangzik, ugye? Na mostan, mikor már lazult a helyzet odáig, hogy 89. február 26-án megalakul a érdekképviseleti szervezet Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség néven. Ebből csak annyit, hogy azért kulturális, mert csak ezzel a néven lehetett bejegyezni, Szovjetunió vagyunk még. Örült a Kárpátaljai Magyar. Most már van egy szervezet, az az ő érdekeit képviseli, nekem már nem kell csinálni semmit. Majd a KMK ezt megoldja. Ez talán sértő egy kicsit, ahogy én így sarkosítva fogalmazok, mert ettől azért sokkal összetettebb, és hozzáteszem színesebb a kép, de hát erről hajnalig lehetne beszélni. Beregszászban ez a szervezet egy kicsit sajátosan alakult, itt minden, nem alapszervezet volt a városban, mit teszem, az Nagyszőlősön, vagy Munkácson, hanem intézmények, iskolák, vállalatok, nagyon sok volt. És mikor 94-ben volt egy, nem csak kormány, de egy jelentős politikai fordulat Magyarországon, akkor megalakult egy, nevezzük finoman, alternatív szervezet, hadd nem mondjam a nevét, és akkor itten a addig működő alapszervezeteknek a többsége átment oda. 96-ban Fodó Sándor különben én még Észtországból ismertem. Tartóban van a Tudományegyetem, Tallinnban a Műszaki Egyetem, és ő ott már akkor tanársegéd volt, később aspiráns, és az Ungvári Egyetemen az ő tevékenysége közismert. És hát ez sem gátolta az, hogy én ennek a szervezetnek a munkájában részt vegyek. És Sándor nagyon közelből is jól ismertem. Érdekes egy szervezet ez, a maga nemében. A harmadik elnökét művi, hogy így mondjam. És az érdekképviseleti tevékenység a legelső helyen még mindig megmaradt, szinte csorbítatlanul.
és ellátja, és teszi. Bizonyára elfogult vagyok, de kérdem tisztelettel, ki nem az, ugye? De Kovács Miklós elnök lett, elhatározták, azért jó lenne itt egy egységes alapszervezet. Most már könnyű mondani, ugye? Akkor ez nem volt annyira hangoztatva, 98-ban választások voltak. Azt én akkor már tudtam, hogy dolgozni kell lesz, ugye? Szóba jött én, hogy se megválaszolának elnöknek. Feleségemmel megbeszéltük. Hát valakinek ezt is csinálni kell, Samukám. Hát mondom, jó. Ez tartott 14 évig. Nagyon sok. Hát sikerekről is beszélhetünk. Nagyon sok kudarc, rengeteg tapasztalat. 11 évig voltam képviselő, frakcióvezető. Tisztséget nem akkor kell átadni, mikor eljön az ideje, hanem amikor van kinek. Egy nagyon hűséges csapat itt a KMKS alapszervezetnek a az válaszolni ennek a neve. És ezért kaptam én az Arany Érdemkeresztet. Magyar Köztársaság Arany Érdemkeresztjét. Bizony nagyon meglepődtem. Mi lepődött meg, hogy az anyaország is figyelemmel kíséri a munkásságát? Azt lepődtem meg, hogy pont én. Ugye? Na most, hogyha az ember kitültetés kap, akkor nem sértődik meg, szóval nem erről van szó. Miért nem mondanám így? De első gondolatom az volt, és ez nem szokásos sablonnak szánom, hogy tulajdonképpen a csapat érdemli ezt meg. Jó csapat. A Széchenyi Társaság díja, én ezt az idegenvezetésért kaptam. A Tudományos Akadémián adták át. Hát az elég felemelő érzés volt. A hűségdíj, azt akkor 17-en kaptuk, egy évvel ezelőtt, köztük én is. 18 évig voltam járási alelnöke is a KMKS-nek. A nagy választmánynak 23 évig tagja, 3 évig voltam a Fegyelmi Bizottság elnöke a megyeinek. És hát ugye ilyenkor már ez benne van, hogy eléri azt a követelményt, amit hűségdíjjal jutalva a szövetség vezetése. Annyi jó története van Samu bácsinak idegenvezetési tapasztalataival. Hát egyet van. Legalább mondjuk el, egy kedvencet. Hát ez egy kicsit sikamlós történet. Semmi Székely van. Kollégisták. Megyünk a Vereszkei lágóra. Az úgy jutott szépen. És a Sönkboldi kastély, a Sönkboldi kastély a Bevegvári, nem volt benne a programban. Na most, hogy ott az öreg fiatalság forrásán, van egy legenda, pásztor, féltékeny feleség, jót húz, megfiatalodva hazamegy, ugye, feleségem asszony, féltékeny, hásártos, biztos valami új kapcsolat, stb. Akkor oda viszi, ráveszi, neki hasal az asszony, és kapodoló csecsemőként viszi haza. Ez röviden az történet, egy blőd történet amúgy, de hát legenda. Jó. Tudjátok, gyerekek, hát ugye van a kastélynak egy parkja. Van ott egy kis mesterséges tavacska is, de van itt egy forrás. Az öreg fiatalság forrása. Na, nem vagytok még rászorulva se. Fegyelmezett gyerekek vagytok, nem akarok hízelegni. De az ördög nem alszik. Le is szálltak itt magatokat a csecsemőkorig. Pelenka sincsen, útlevél fénykép, problémák. Hagyjuk ki, meg a pakbamba sincs benne. Csönd van, hát hagyjuk. Eltelik vagy 3-4 másodperc, hogy 2-3 ülésről a hátam mögött megszólal az egyik székely legénke, ilyen kis fekete szemű mokánykölyök, 14-15 éves forma, jó hangosan. Samu bácsi, és aki a csecsemőkornál sem hagyja abba, az visszaissza magát az anyjába. Hát miután a szemében pírja elborítják két orcámat, ugye? Lányos zavaromban, azt találtam válaszolni. Vissza, fiam, de csak a fogantatásig működik. Nagyon szépen köszönöm. Hát örültem a szerencsének, én köszönöm szépen. Gyermek voltam, meg is vénhettem. De nem láttam, hogy elhagyottá lett volna az igaz, a magzatja pedig kenyérkéregető. Zsoltárok. Horkai Sámuelt láthatták ma az arcképmásban. Mérnök, tanár, közéleti szereplő, idegenvezető. Színes foltja a kárpátaljai közéletnek. 2 hét múlva is várjuk Önöket. A viszontlátásra!